1, 2, 3, 4, 10. Köszönöm szépen. Miután a Kombinó kampány bebukott, a városvezető más módszerrel próbálja megnyerni a választókat. Jótevőként járja Budapestet, minden héten más-más ponton felbukkanva, ahol 2 órán keresztül fogadja az embereket. Első megállója a 8. kerület volt, ahol a fogadóóra előtt a sajtó munkatársait oktatta ki arról, hogy hogyan kellene tudósítaniuk a Városháza rendezvényeiről. Tegnap Molnár Gyula ugye azt nyomtatta ki, hogy a szabaddemokratákat terhelő a politikai felelősségű botrányban erre, hogyha reagálnak főpolgármester. Válaszom ugyanez, mint tegnap volt. És hogyha holnap meg fogja kérdezni, akkor is ugyanez lesz. Más? Önöket nem igen érdekli a városrehabilitáció meg a 8. kerület. Arról nem. Nem hallottam kérdést. A városrehabilitáció kérdés. Tessék? A városrehabilitáció egyik fontos része a villamos tenderben. Talán a legfontosabb. Hát erről az ügyről, amit elmondtam, azt elmondtam, és önök egyetlen kérdéset tettek fel a sajtótájékoztató mai témájával kapcsolatban. Az önök dolga, csak ha nem akarják tájékoztatni a nyilvánosságot, hát akkor ezt sajnálattal tudomásul veszem. Demszky helyett szocialista helyettese magyarázkodott. Úgy látom, hogy a politika szeret műszaki rendszerbeállítási kérdésekből politikát csinálni. Ezért üzenem Katona Kálmánnak, üzenem Tarlós Istvánnak, és üzenem akár Molnár Gyulának, hogy helytelenül cselekszik, hiszen egy ekkora beruházásnál szinte velejárónak mondható, hogy az üzembe helyezést követően hibák állnak elő, és ebből úgy politikai kérdést csinálni, hogy a főpolgármester, ha jól emlékszem, Tarlós úgy minősítette, hogy gyáva, hogy a főpolgármester tehet arról, hogy szerelési munkák közepette egy oszlop kidőlt. Ez is nem egy kérdésem. Ugye Lakos Imre pedig azt mondta, hogy ön tehető felelőssé. Hát nézze, akkor Lakos Imrének is üzenem, csak úgy, mint Molnár Gyulának. Ha jól emlékszem, a Kombinó villamosok beruházásának dolgába majdnem egyhangú szavazással döntött a főváros közgyűlése. Azon, hogy Tarlós és Katona egy választási kampány időszakában politikai felvetésekkel él, hát ezen még csak nem is csodálkozok. Inkább csodálkozok azon, hogy a szocialisták és szabaddemokraták ezt a beruházást együtt döntötték el, együtt viszik végbe, hogy akár Lakos Imre, akár Molnár Gyula ilyen felvetésekkel él, ezen én csak csodálkozni tudok. A főváros első embere, a Magyar Nemzet munkatársát külön is kioktatta. Nem fogjuk Budapesten megtenni. És hogy egy dühött ellenséges újságot csinálni. Semmi hitelellenséges. A Városháza sajtófőnöke Cuk Dorottya ekkor már tudta, ebből baj lehet. Ki vagytok? Szerintem még most egy kicsit hagyjátok, jó meg. Délutáni nyilvános fogadóóráján Demszky Gábor már a Hír TV-t sem kímélte. Azt ígérte, pert indít, ha adásba kerülnek a fogadóórán készített felvételek. Sajtósa pedig minősíthetetlen hangnemben szólította fel stábunkat a rendezvény elhagyására, ahol a főpolgármester törvénysértő módon a közműcégeket is felhasználta kampányához. Információink szerint a cégeknek nem volt választási lehetőségük. A Nyitott Városháza 2006 elnevezésű kampányrendezvényen ugyanis kötelező megjelenniük. Önnek nem a főtávval van vitája, hanem a közös képviselővel. A főtáv intéz mindent, a főtávnak van ebből haszna. Most erre az időszakra, amikor a vízóra nélkülieket is megfizettette, akkor az a szövetkezet bukéja volt. Tehát félreértés ne esik. Nézze, hasznunk nem lehet, mert ha egy visszaleges elszámolást megcsinálunk, önnek visszajár pénz, akkor másik meg befizet. Tehát ennek a szaldója nulla. Lehetséges az, hogy ezt a konkrét ügyet mindannyiunk okulására nagyon alaposan kivizsgálja a fűtőművek, ráállít egy revizort, valakit, aki megkeresi a közös képviselőt,
beszámoltatja. És kivizsgáljuk, és rendbe tesszük. És készítenek egy jelentést nekem is. És megtudni, ugyanis itt én most, nem vagyok az igazságosztó kádi, aki igen, mert ezt így nem lehet megérteni. Megérteni is nehéz, de pláne az igazságot ebben ugye kimondani, azt így nem lehet. Nem lehet, mert nem tudom, hogy milyen számokat mutat nekem. Ezt együtt kell nekünk. Egy héttel később újabb állomásához érkezett a Demszky Roadshow. Ezúttal a nagy szocialista vetítás Fellegvára, a 11. kerület volt a helyszín. Először itt is a sajtómunkatársait fogadta a liberális városvezető. Egyik kollégánktól kaptam ezt a 4 órai lóherét, nem úgy gondolt, hogy szükség lesz rá. Persze a főpolgármester szívének nem minden újságíró egyformán kedves. Egyet szeretnék kérdezni, hogyan kell értelmezni önnek azt a múlt heti kijelentését, hogy akármi is történik, így is úgy is nyerni fog? A hírtelevízió és a Magyar Nemzet tendenciózusan nem tudósít azokról a sajtótájékoztatókat, amiket tartunk, például arról, hogy hogyan számoltunk el az elmúlt 4 évről. Erről önök nem számoltak be, önök propagandát csinálnak tudósítás helyett, összekeverik a tények és az értékelés műfaját rendszeresen, minden nap. Ezt kifogásoltam, és ennek kapcsán valóban kimondtam azt, amit mondott. Délután itt is fogadóórát tartott a városvezető. Ennek a Pécsről érkezett asszonynak némi készpénzt. És egy kis extra segítséget is adott Demszky. Megbüntettek a megbüntettek a metrondán, nem kell kifizetni. Azt, hogyha idegyek a papírokat, azt elintézni. Jól hallották, a fővárost vezető liberális Demszky Gábor el tudja intézni a potyázók büntetését is, de nem csak ezt. Mi azt kértük, mert a következő a tapasztalat, hogy egyetlen egy szemetesünk sincs, 35 éve nincs, különben a 2 utca között, ami legalább 300 méter. Varga úr. Na most, és ezért borzasztó szemetes ez a terület mindig. De most nem választ keresünk, hanem most elintézzük, jövő héten 3 darabot titulunk helyben. Ezen kívül azt kell, hogy megfogalmazni most akkor ilyen kívánságműsort lehet csinálni, hogy mit kérnek még. Demszky mindent megígért és mindent elintézett. Sajtófőnök eközben újabb rohamot intézett stábunk ellen. Értem, hogy ezeket az embereket megkérdezték, hogy szeretnének benne lenni a Hír TV-ben. Miért kérdeznénk meg? Azért, mert ők ügyfelek, akik nem tudják. Ez egy nyilvános rendezvény. Ez egy nyilvános rendezvény, de nekik is vannak személyiségi jogai. Most készültem, itt a médiatörvény. Igen. Akkor szeretném, ha kikeresni azt, hogy egy nyilvános rendezvényen nem lehet felvételeket készíteni. Én nem ezt ugye erről voltam ott basszó? Nem, én nem ezt mondtam, és én meg tudom mondani, hogy én nem szeretnék benne a tévén. Azt mondtam, hogy egy nyilvános rendezvényen lehet, de azok az emberek, akiknek a saját problémáikról van szó, amit esetleg szégyelnek, akkor azt érdemes lenne végig gondolni, hogy azt és szerepelt egy is. És én megmondom őszintén, tudom, hogy ez egy komoly hiba, de én nem nézem olyan gyakorisággal egész. Hát ez komoly hiba, ha már ennyit beszélünk telefonon, meg személyesen is. Jó, én nem szeretnék belemenni, hogy... De nyilvános rendezvényen vagyunk, tehát ezt nem fogom tudni teljesíteni. Jó, akkor én azt gondolom, hogy egy igazi újságírót azt különböztet meg egy másiktól, hogy nem zsigerből készítse riportokat, és nem politikai elfogultsáktól ezt így. És egyébként nagyon szépen köszönjük, hogy beszámolnak, tehát hogyha önöknek erre van pénzük, meg energiájuk, ez teljesen jó. Ez jó, ez teljesen jó. Minden, azért jövünk minden rendezvényre. Köszönjük szépen. Nagyon szépen. Demszky Gábor nem állt szóba a célpont stábjával, pedig igazán kíváncsiak lettünk volna arra, hogyan tudja elintézni a BKV büntetést, és miért kényszeríti a közműcégeket a kampányban való részvételre. Főpolgármester úr, megenged egy kérdést, nem kombinó ügyben. Ezzel a rendezvénnyel kapcsolatban. Nem? Miért? Nem, önök végig követték a teljes rendezvényt, a teljes jó indulatokkal, ami mindig számít a szezentúl is. Holnap is eljöhetnek. Én is. Jó hétvégét. Önnek is messze még a végállomás. Az első villamos még csak most indult el felénk.